Jól találhatjuk, hogy most hamarabb maradunk. Megyek. Menj. Arra fele menjél, foglak. Menjél. Mit látsz, Ati? Ott van az másik szobában. Menj le az aknába. Maradj lenne. Pater, mit lát? Papa, mit lát? Attila, hányason van az öreg, hallasz? Az öreg hányason van? Ismételd? Megvan. Jó. Megvan. Hallod? Azt a kurva. Jó van. Hallod, ha mutasd a hangtombítot? Kicsit berezek. Hát az kicsit le akar járni. Na, azt most ne töröd le. Ja? Golmenetes. Attila! Tárazok. Megyek hátra. Menjek kijebb. Menjek kijebb. Az erdőbe kijebb megkerülnek. Mondtam, hogy tedd rá. Egyesre nyomjad. Egyesre nyomjad. Nem baj. Papa, merre vagy?
Melyikbe? Akkor menjünk oda. Papa, állj már át a nyélyesre. Állj át a 4-esre. Hát akkor miért nem beszélsz? Ha? Hát de folyamatosan rádiózunk. Hát és nem hallasz? Pont érdekes. Ja. Ja. Tudom. Kaptak. Menj oda a gumifalhoz. Oda, oda. Jó? Menj a gumifalhoz. Elkaptam, ja. Találat! Kilőttem? Ja, azt hiszem ott van. Gyere. Két oldalról. Én a bokorból, te a... Megjöjjük a jobb féle. Ja. Átmész oda, és egy gumifalról túlra. Így van. Mehetünk? Igen. Ott vannak még. Látok. Nincs előrébb vagy? Nincs. Nincsen! Gyere! Fogjuk őket aztán. Valahogy majd fogja hátulra minket. Elindulunk, Fater. Nyomdalkod a balra. Figyeld! Figyeld! És utána gyere utánam. Megyek itt jobbra. Jó? Gyere! Nyomja!
Hát... Mi van? Igyekez. Mi a fasz?